Hello mindenkinek, én Ákos vagyok, és most ünnepélyesen bemutatom az első Minecraftos videómat, amit tűzijátékkal nyitok. Imádom a tűzijátékot. Tűzijáték! Mindegy. Ez az első Minecraftos videóm, amivel tényleg úgy foglalkozok, hogy legyen intro, meg minden. Látjátok, most egy tónál vagyok. A házamnál. Ugye mindenki megkérdezi, hogy hol a házad? Kérlek szépen, itt van a házam. Hegyben lakok, mint az ősemberek. És itt élem át napjaimat, télen, nyáron, ősszel, tavasszal. Reggelente felkelek, körülnézek, megmártózok a vízbe, és élem a napi életemet. Mivel ez az első videóm, ezért nem lesz benne túl sok minden, csak egy kis bemutatás. A szerveremet szeretném hirdetni. A szerverem Bucketos szerver, mint látjátok, 11 plugin van benne, de még rakok kérésre. És ez egy úgymond rendes, eredeti szerver. Nem eredetis, de én eredetis vagyok. Csak azért olyan játékosokat is felengedek, akik krekkeltek. A szerver IP-je 5.46.30.49, ezt majd a videó alatt is leírom. Elmondom majd a hamacsi szobát. 3 hamacsi szoba lesz, úgyhogy mindenkinek fog jutni hely, aki majd fel szeretne jönni. A Skype nevemet is meg fogom adni, hogy ha már így fent vagytok szerben, akkor együtt is tudjunk beszélgetni. Ki honnét jött, hogy hívják, mikor vette meg a játékot, mikor töltötte le, stb. Itt ugye látjátok, amit beírok, kiírja, hogy admin. Én vagyok a főadmin, és el lehet nálam érni posztokat. Ugye van a donátor, a moderátor, és az admin. De aki nagyon ügyes és szorgalmasan játszik a szerverem, az meg lehet monátor is. Monátor, ez egy olyan poszt, hogy mégis admin, de nem admin. Monátor az olyan, hogy láthatatlan. Senki nem tudja, hogy admin vagy player. Ez egy különleges poszt. Ebbe a posztba fog belelépni majd az az ember, aki több mint egy hónapon át ezen a szerveren fog játszani, és szorgalmasan fog dolgozni. Hát ennyit akartam most bemutatni nektek. Sziasztok!